viselje a kúszva, ami nincs is messze. Nélkül tudsz a színűtől adja őket. A barátnőket, a barátnőket, a barátnőket, a barátnőket. Mindenféle típusról esett föl, és mindegyikről tudjuk, hogy milyen jó. Az egyiknek a éppen szaladt eljut a Seattle az állítás. Mert azzal büszkélkedtek a hívek, ki tudod, akkor se enged a válasz. Az nem csak én, de van egy közös gond, a növészeték, amit kiismerik férfiként nem lehet. Aki megpróbálja, beleget hajjal. Arra is képesság, hogy egy sárkányból csináljon királylány. Szerint királylány, egyszer az atomás nem is látjuk, nem is látjuk. Őre nem viselni nem lehet. Szóval egyszerű a lány, mint a szerint királylány, egyszer az atomás hol a kívánnál. Természetesen őre nem viselni nem lehet. Felállok, hogy mindenki jól lássuk, és a tekintet, jó nő, csak más vele tekintet, és ekkor egy nagyon csúnya lány elé van. Hello, persze, ahogy maga ilyen fejjel, meghívnak mire csak felejtsel. Úgy is lett, de ez sem jön, de ment velem akar maradni örökre. Uram, segíts, most mit csinálja? Tudod, igen, örülnék egy jó tanácsnak. És így nem Köszép, de ez az én dumám. Egyszer egy sárkány, egyszer egy királylány, egyszer az ágyba másolnak, hogy oda kívánnák. Mert egyszerűen nem viselni nem lehet. Szóval egyszerű a lány, mint az egyszer egy sárkány, egyszer egy királylány, egyszer az ágyba másolnak, hogy oda kívánnák. Mert egyszerűen nem viselni nem lehet. Szóval egyszerű a lány, mint az egyszer egy. Mindig más, én így szeretem. Egyszer egy sárkány, egyszer egy királylány, egyszer az ágyba másolnak, hogy oda kívánnák. Lehet egyszerűen nem viselni nem lehet. Szóval egyszerű a lány, mint az egyszer egy sárkány, egyszer egy királylány, egyszer az ágyba másolnak, hogy oda kívánnák. Lehet egyszerűen nem viselni nem lehet. Szóval egyszerű a lány, mint az egyszer egy. Ennyi izgalom után igazán imat meg egy igazi bálintás.